civil társadalmaknak egy része tulajdonképpen Magyarországon elsősorban kezdetben politikai szerveződésből indul. Ugye gondoljanak a Dunakörre, gondoljanak Bős-Nagymarossal kapcsolatban, ami, ha úgy tetszik, valójában abban a csúcsosodott ki, hogy tulajdonképpen hogyan tudjuk a pillanatnyi politikai struktúrát megváltoztatni. Nem biztos, hogy szerencsés volt ez az akció, hogy a Bős-Nagymarossal kapcsolatban megcsináljuk ezt, vagy megcsinálják, de ez egy jó politikai lehetőség volt, és egy csomó embert, hogy így mondjam, össze lehetett fogni egy ügynek az érdekében, amiben bizonyos szempontból azt kell őszintén mondanom, hogy a szakma, a vizes szakma beleroppant. Ennek az lett a magyarázata, hogy hosszú időn keresztül, tehát a rendszerváltás után, de leginkább még a rendszerváltás előtt egy picikét, az a vízügyi struktúra, az a környezetvédelmi struktúra, ami a kormányzati oldalról egy meghatározó volt, az tulajdonképpen felbomlott, tönkrement. Miért mondom ezt? Azért mondom, mert a vízügyi szolgálat, a vízügyi rendszer az valójában egy katonai, félkatonai szervezetként működött, saját hírhálózattal, saját rendszerrel, a védelem megfelelően biztosítva volt minden tekintetben. Na most ez bomlott föl, és amikor összevonásra került, ez semmi. Egy fél percre megszakítanának. Hát már bemutattam, mielőtt jött volna a képviselő úr, úgyhogy hát ő az, akiről beszéltem. Az országgyűlési képviselő, a fenntartható fejlődésnek egyik hozzáértő és a környezetügynek elkötelezett híve. És azt is elmondtam, hogy új állomásodon, ahova mész, hogy bízunk benne, hogy mindent elkövetsz azért, hogy kapcsolatunk ebben jó legyen. Hallották, megígérte. Folytatva a gondolatmenetet, valójában a társadalomnak az a része, amik a környezetvédelemben érintett volt, és ráébredt arra, hogy van a környezetvédelem szempontjából egy társadalmi igény, hogy tegyük félre a Bős-Nagymarossal kapcsolatos dolgot, de megjelent az, hogy észrevették az erdőpusztulást, észrevették a levegőszennyezésnek a súlyos hatását, és megpróbáltak az élhetőbb környezetért valamit tenni, saját szerveződésben, saját rendszerben. Ez tulajdonképpen létrejöttek a különféle kis társadalmi szervezetek, Zöld-béka néven és egyéb ilyen nagyszerű szervezetek, amelyek elsősorban, és most van az érdekesség, elsősorban az élővilág védelméért mozdultak meg. Tehát rájöttek arra, hogy egy csomó állatfaj, növényfaj veszélyeztetett, és erre megpróbáltak társadalmi szervezeteket létrehozni, akciókat szervezni. Ma is nagyon jól lehet látni a Balaton út mentén a többi helyen, ahol az országút mellett ilyen békaterelők vannak, amelyek valójában segítik átmenni a békáknak a vonulását, vagy bizonyos fajoknak a kipusztulása ellen tiltakoznak, vagy tiltakoznak olyan szervezetek ellen, hogy olyan élővilág módosítást, tehát Balatonban olyan halakat telepítettek be, ami az őshonos fajoknak tulajdonképpen az életterét csökkentette, Busa és az Amúr, tehát a többiek, de mondhatnám azt is, amikor az egy kicsi magasabb szinten megindult a társadalmi szerveződés, a fenntarthatóság érdekében több társadalmi szervezet, elsősorban egyetemi oktatók vezetésével, de tulajdonképpen tudósoknak nevezett kollégák megpróbáltak diákokat, ifjúságot, megpróbálta a társadalmat megmozdítani, hogy próbáljunk valamit tenni a fenntarthatóság érdekében, hasonlóan a klímaváltozás érdekében. Na most ezek a társadalmi szervezetek tulajdonképpen egy nagyon érdekes funkciót jelentettek, mert a minisztériumról, tehát az állam részéről pályázatok útján pénzt kaptak működtetésükhöz. Lehetett évente pályázni a működésre, vagy egyes programoknak a megvalósításra. Ennek az eredménye nagyon érdekes és nagyon hasznos volt, mert létrejöttek tanösvényektől kezdve, létrejöttek kiadványok, amiket megfinanszíroztak, létrejöttek lehetőségek, fórumok arra, hogy tulajdonképpen a társadalom, ha úgy tetszik, véleményt mondjon. És ez azért volt nagyon érdekes, mert bizonyos fejlesztési tervekben
a társadalom, ha úgy tetszik, összefogott, és elmondta véleményét, akár pozitív, de sok esetben nagyon komoly negatív érvekkel. És kénytelen volt a hatóság vagy a tervezés ezeket a megmozdulásokat figyelembe venni, akár úgy, hogy az utat arrébb kellett vinni, vagy akár nyomvonalat módosítani kellett, de egyszerűen volt olyan, hogy gyakorlatilag nem engedélyeztek beruházásokat. Óriási probléma volt például Budapesten az IKEA-nak a bővítése a zaj miatt. Társadalmi megmozdulással sikerült tulajdonképpen olyan megbízásokat, vagy olyan kikötéseket tenni a szakhatóság érvényét szerezve, ami a lakosságnak tulajdonképpen jól elfogadhatóvá tette az egészet. A múltkor ugye sokat vitatkoztunk azon, hogy jaj, a Bódban meg a felvidékűvel, felső Tiszánál óriási problémákat okozott az árvíz, elöntött iparterületet, elöntött nagy területet. És ugye megjött a kérdés, hogy bocsánat, ki adta ki az építési engedélyt oda, hogy iparterületeket. Ja, hát nem tiltakozott senki. Hol volt a lakosság? Hol volt, aki tiltakozott? Na most azért szeretném tisztelettel mondani, hogy most van lehetőség az itteni társadalomnak is arra, hogy tulajdonképpen megnézze a megye fejlesztési terveit, szóljon hozzá, adjon ötletet, és ha ezt nem akarják elfogadni, akkor lehet komolyan ebben tulajdonképpen harciassá válni. Egyetlen egy dolog nagyon lényeges, és erre nagyon szeretném felhívni a figyelmet. Társadalmi szervezeteknek mindig van valami komoly szószólója, amelyik valamilyen érdekből, lehet, hogy egy vagy két ember vagy három, tulajdonképpen megpróbálja magát helyzetbe hozni, és mint szóvivőként próbálja a mögötte álló, hát nem úgy fogalmaz, inkább óvatosan fogalmazni, kevésbé szakmailag ismert háttérrel rendelkező embereket meggyőzni, hogy neki van igaza, hogy ezt az ügyet kell képviselni. Sajnos a civil társadalomnak egy jelentős részének a véleménye sok esetben hát inkább rossz fényt vet magára a civil társadalomra, és olyan dolgokért tiltakozik, ami valójában nem biztos, hogy szakmailag megállja a helyét. Ezért óva inteném a társadalmi szervezeteket, vagy a szerveződéseket attól, hogy ne üljünk föl bizonyos szempontból megalapozatlan szakmai anyagoknak, mert ezzel esetleg több kárt csinálunk, és a végén tulajdonképpen a hatóság vagy a szakhatóság, hát ha úgy tetszik, ezt az egészet lesöpri, és tulajdonképpen saját magunknak okozunk ezzel gondot. Itt a kezemben kaptam egy nagyon érdekes cikket, társulj és fogj össze Palóc. Na most ugye ebben a térségben mindig elfelejtjük az önszerveződésnek azt a részét, ami valójában egy térséget ki tud emelni. Ez az önszerveződés lehet olyan, és most ne csak a néprajzi és egyéb turisztikai dolgokra gondoljunk, hanem olyanra, ami azt mondja, hogy fogjunk össze, kezdjünk el kertet építeni, vagy kezdjünk el meglocsolni a házunk előtt a fákat, bocsánat. Ez is egy társadalmi összefogás lenne, vagy adjunk példát arra, hogy most veszünk 5 darab padot, és arra akár ráírjuk, hogy ezt a padot vásárolta ez és ez a kis társadalmi szervezet. Tegyük ki, és abban a pillanatban már megváltoztattuk a környezetünknek bizonyos részét, ráébresztettük a környezetnek a változására, vagy a környezet alakítására az embereknek egy részét. Én ma is azt mondom, hogy ennek a térségnek, főleg akár Kelet-Nógrád, de a Nyugat-Nógrádnak is az nagy értéke nem csak abban van, hogy ez egy hegy- és dombvidéki terület, hanem abban is lenne, hogyha a társadalom összefogna és célszerveződéseket hozna létre, ami olyasmi is lehetne, hogy kertkultúrát fölépítjük, a régi kertkultúrát, a gyümölcstermesztés. Erre szerveződnénk különféle, majdnem szerint táj szinten, hiszen Magyarországnak gyakorlatilag a nemzeti parkokon kívül 2 olyan területe van, ez az írott főrész,
és a másik pedig Nyugat-Magyarországon, ami valójában egy tájjelleget, egy tájstruktúrát próbálna mondani. Ez naturparknak szoktuk hívni, nyugaton ez naturparknak van, ami tulajdonképpen megmondaná, hogy az, ami ebben a térségben van, azért a társadalom, az itt élő emberek felelősek, szerveződtek, magukat büszkén mondják ennek a tájnak, mint képviselőnek, és mindent megpróbálnak megtenni, azért, hogy a táj szépen alakuljon. Nem kell nekünk mindig itt valójában a Paluc Múzeumra, meg a többi. Ez is egy nagyon értékes dolog. De az embereknek a szerveződésében az kellene, hogy megjelenjen, hogy a többiért, egymásért próbálunk valamit kialakítani, és azért szólunk, hogy a másik ne szemeteljen, a másik jobban gondozza a kertjét, ne adj Isten évente legalább egyszer kifesse kívülről a házát. Ugye, ami régebben évente kétszer is volt, ugye, ha jól emlékszünk rá, mindenki, de legalább kívülről, hogy befesse a kerítését. Vagy nagy Isten, az autóbusz parkoló mellett ne dobja el a szemetet, vagy úgy jelenjen meg, hogy ne zajongjon, harsogjon a rádiója, vagy a kocsma előtt a zene, ami azt jelenti, hogy egy társadalom próbáljon egy-egy ilyen egységben példaként, kis szerveződésként megjelenni, hogy lehessen követni, mert ne felejtsék el, Magyarországon a településeknek egy jelentős része úgy fejlődött, hogy volt egy gazdag ember, épített egy házat, akkor ma azt mondta, hogy hát ha neki van olyan, akkor már nekem is lesz egy olyan, és így szép lassan gyakorlatilag egy csomó olyan ház, ugyanabban a stílusban, ugyanabban a rendszerben készültek. Tehát nem akar kisebb lenni a másiknál. Na most ezt kéne valahol itt nekünk megpróbálni, tudom, hogy pénzkérdése, de én azt gondolom, hogy ha a Kaláka rendszert vagy a többit megpróbálnánk föléleszteni, ez a társadalmi szerveződés így megindulna, én azt hiszem, hogy sokkal tovább előre tudunk lépni. Köszönöm szépen, én csak ennyit akartam.